A Bevásárló utca menedzsment és a tematikus utcák összefogásában a Várunk Vissza kampány keretében most a Rádai Szóhó Egyesület tagjait fogjuk bemutatni önöknek. Itt állunk a Rádai utca 31 előtt, a Manga Cowboy találhatóit. Ez egy igazán cool hely, hogyha valaki szereti az ázsiai, az észak-amerikai ízeket és a képregényeket, azoknak itt a helye. A Manga Cowboy 2009-ben nyílt a Rádai utcában, nem ezen a helyen, hanem egyházzal a körúthoz közelebb. Alapvetően kerestünk egy helyet, amit magunk csinálunk a Péterrel. Megnéztük, hogy mi az, ami nincs az utcában, és onnan jött az ötlet, hogy csináljunk valamilyen amerikai fúziós konyhát, hiszen olyan háttérre jöttünk mind a ketten. És szeretjük ezt a kicsit megvadítjuk ezeket az átlagos ízeket, és így jött ez az ötlet, hogyha egy amerikai, ázsiai fúziós konyhát csinálunk, akkor legyen valamilyen neve is. És így jött a Manga Cowboy, és manga, mint ugye a japán képregény, és a cowboy, mint a vadnyugati hős. Tehát próbáltuk visszahozni az étlap kínálatot a magában a névben. 2009-ben kezdtük el csinálni, amikor a világ kezdett kilábalni a gazdasági válságból. Mi akkor csaptunk ebbe bele. Ivánnak volt ez a iszonyatos jó ötlete, ez a Manga Cowboy, ez a fúziós dolog, ami nagyon bejött, és egy merész dolog, én úgy gondolom, de működik. Utolsó esemény a fotós viadal volt egy másfél-két hónapja, de kezdetek fölfogva részt vettünk, tehát még a nyitásunkkor voltak ezek a utca lezárással egybekötött humor és bor rendezvények, a halloweeni cukrozzuk a gyereket, és hogy örüljenek az utcán események, ami szerintem szuper volt, mert nagyon sok embert megmozdított. Igen, itt az elmúlt 11 évben nekünk a itt lakó közönség a legnagyobb célpontunk, mint a magyarok, mind a környékbeli külföldiek, akik itt élnek Magyarországon, akár tanulnak, akár üzletet vagy életet csinálnak itt, és hát belőlük sikerült kialakítani a közönségünk, egy nagyon hűséges típus, minden vendéglátósnak ajánlom, mert nagyon jó fejek. Jelen pillanatban ebben a katasztrofális lezárt világban is kiállnak mellettünk, és nap mint nap jönnek, akár a megszokott napi menüre, akár mindenféle külön kívánságra, családi. Például csináltunk egy amerikai családnak hálaadás vacsorát idén, azt hiszem elég jól sikerült. Nem zökkenőmentesen, de nagyon jól sikerült. Ezen kívül mindent megpróbálunk megcsinálni bárkinek igazából, de nagyon sokan ismernek minket arcról, így már 11 év után az utcán meg tudnak szólítani, akármilyen szinten, akár üzletileg, akár barátilag. Hát egy eléggé, egy kicsit egy ilyen pick-up pont is vagyunk itt az utcában. Sok mindenki hagy itt dolgot, más felveszi kulcsokat, ide érkeznek csomagok. Hál' Istennek a kollégáink is régóta dolgoznak velünk, őket is ismerik arcról a vendégek, tán még jobban, mint kimondottan engem, de Ivánnál is jobban ismerik őket, úgyhogy megvan ez a fajta bizalom is, és hát ez egy nagyon jó dolog, ez egy nagyon családias környék. Olyan nehéz most így a jövőbe nézni, mindenképpen egy terasz frissítést tervezünk. A bútorokat, azokat lecseréltük 2 éve, de mostan az egésznek adunk egy ilyen modernebb hangulatot, hogy itt benn is történtek az első hullám alatt felújítások, és azt hiszem az a terv, hogy nyáron kicsit megújítjuk a teraszt. De az étlapunk az periódusonként változik, bővül, a napi menünk az minden nap más, vannak havi ajánlataink, úgyhogy ezeket próbáljuk tartani itt a bezárás alatt is. Tehát, hogy akik eljönnek, azok és találkozzanak újdonságokkal.